Ja, ott mászik fel. Hát fönn van. De itt van, sokan vannak, úgyhogy... Ott van, megy. Aha, ott teszik. Az a biztos azt mondja. Ja, valamikor meg a temetőben tanyáznak. Amúgy kakatékkal ott voltunk jó pár óra. Madárcsicsárdó. Ott van. Ja, látom. Jól teszi. Ez egy jó nagy, úgyhogy ezzel el leszünk darab. Aha. Ja, látom. Elmondjuk meg így. Jaj, de édi van. Gyere, gyere, gyere. Megismerte Adrient. Igen. Szerintem googoljátok le, úgy jobb neki. És ott megáll és veszi. Van időszak talán a nyár végén, amikor nem megeszi, hanem elássa a bőrba. Ez tartalék volt végére. A madarak is akkor megszűrődnek benne a Ez is sajátos hagyomány lehetne, de máshol nem látom. Nem tudom, valami kis virágtartóban. nem felvettek. Lehet, hogy felvettem egy kicsit magyarul. Aha, karompári. Ott van egy. Az, amit az előbb betettem. Ja, most próbálják azt mondani, hát ha. Az a baj, hogy nem tudok olyan sokáig ott vagy googolni. És akkor lehet, hogy megijesztem vele. De googolni nem tudom. Jöttek, hogy 3-4, akkor És csak anya. Most. És akkor én lóbálnak, hogy lássa, hogy van valami a kezedben. Anya, nézd csak így, mint el. Anya, így. Jövök nekem arra a kúra. Kérj! Menjek közelebb? Próbálom. Gyere! Most kubolj le. itt a másikat nyeri. Hol? Balra. Jaj, arra kettő is van. Ó, de aranyos, na nekem is kell, gyere. Gyere! Szerintem a másik jobban fog. Igen. Ezek.
van. Szerintem az lehet jobban fog neked jönni. Ez nagyon ide jött. Itt állom. Hol? Gyere. Hányat? Anya, nézd csak, az nagyon jön, annak adjad. Gyere. Gyere szépséged, gyere! Gyere! De nyújts ki rendesen a kaját neki, nehogy a... Jó. Anya! Tényleg nem tudok tenni. Vagy googolni így sokáig. Azért vigyázok. Ó, nézd már azt is. Nem baj, egyet. Jön vissza. Na, számít? Számít? Ilyen korlátok. Gyere. Na, gyere. Kutkosnak. Na, én. De megyek, mert Na, látod? Itt van. kezdeményezni, menni utána. Jó. De aranyos. És megújtáltak is valakjának. Na gyere, látom, hogy te is ennél, csak félig vagy, gyere.